Sziasztok! Már megyünk is tovább. Itt van nálam Máté csomagja. Egy Lenovo Yoga van benne, ha minden igaz. És a kis Lenovo Noti. A probléma szerint kijelzőt mozgatva elfehéredik. De nézzük, hogy akkor pontosan mi történik. Ennek valahol egyelőre most vagy le lehet merülve. Nem tudom, hogy mit jelez a villogás. Bízzunk benne, hogy semmi komoly. Oh! Hát bizony. Itt vannak problémák. Egy 6. generációs i3-as proci van benne, illetve 4 GB memória és egy 500-as HDD. Egy vinyó. Volt egy hasonló gép, ott például bekapcsoló probléma volt, és egy SSD került beépítésre a belsejébe, az nagyon-nagyon gyors lett utána. Tehát itt biztos, hogy a Winchester az egy gyenge pont, ez 100%. Van egy előre telepített OS licensz rajta. Hát valószínű, hogy ez Windows 8-as lehetett, nem vagyok benne biztos. Nem látok rajta ugyan matricát, de van itt egy Windows matrica az alján. De nem tudom, hogy ez 10-es vagy 8-as, mindegy, ezt megnézzük. Ami problémás, az inkább ez a kijelző villogás. Ez eléggé problémás. Ajaj. Na mindegy. Szétszedjük és megnézzük, hogy vajon mi okozhatja. Jó, ezt itt nagyon óvatosan kell levenni, hisz ha eltörnek a fülek, akkor utána nem fog a helyére menni sajnos. Szintén van itt még 2 darab csavar. Oké. A helyzet az, hogy első ránézésre egyébként úgy tűnik,
hogy a helyén van. Hogy a helyén vannak a szalagkábelek, tehát nincsenek kicsúszva. Én ugyanis erre gyanakodtam, hogy itt elmozdulhatott, de hát ez itt nagyon fix. Bár ha jobban megnézem, akkor nem. Most fix, mint hogyha az egyik fele lejjebb lett volna a szalagkábelnek. Illetve ez ugye innen kijár sajnos, de nem szabadna neki. Hát a villogás megszűnt, ha jól látom. Nem nagyon szeretnék ide nyúkálni, de muszáj mozgatnom a kábelt, hogy elő tudom idézni a hibát, viszont mozgatásra is, illetve mozgatásra sem reagál. Kicsúszott a szalagkábel a foglalatból egy picikét, és az okozta ezt a problémát ezek szerint. De mindjárt összerakjuk fixre, és teszteljük. Hát itt most nem jött össze a BIOS. Viszont nincs villogás. És ha teljesen átfordítom, ez nem jött össze. Valószínű lemerült. Aha. Csak így óvatosan, de
A villogás pipa. Hát ez itt elég csúnyán néz ki sajnos, az alumínium kapott egy kicsit. Egyébként ez visszahajtható szerintem. Csak elég masszív. De a következő dolog miatt úgyis szét kell szedni. Miszerint memória és SSD bővítést is szeretne a tulajdonos, hogy egy kicsit gyorsabb legyen a masina. Onnan hiányzik egy csavar. Meg onnan is. Illetve ott sajnos el van törve a műanyag. Tehát valószínűleg az esés következtében sajnos itt elvált a műanyag. Jaj, ezt itt elég óvatosan kéne leválasztani valahogyan. Nem nagyon szeretné. Oké. Győztem. Na, ezt a sarkot ezt mindjárt megoldjuk. Hát igen, ez a kis jogagép, ez egy memória slottal rendelkezik, ami azt jelenti, hogy egy ilyen... Na, először húzzuk le az aksit. Oké. Szóval egy ilyen memória foglalattal rendelkezik. Ami itt lesz benne ez alatt. Oké. Győztem. Úgy van. Ebben egy 4 GB-os memória modul van, ez cserélhető 8 GB-os DDR4-es RAM-ra. Illetve itt az SSD helyett ugye még a régi HDD.
ez valami szivatás, vagy mi? Miért nem jön ez le erről? Mert ráragasztották a nyomorultak. Szóval, kijött a Winchester. A merev lemezteszt 100%-osnak bizonyult, tehát nincs bent szektorhiba, nincs semmilyen hibája a HDD-nek, egyszerűen lassú. Rendelünk bele egy 480 GB-os SSD-t, azzal lényegesen gyorsabb lesz, valamint ugye a 4 GB-os modult a tulajdonos kérése alapján egy 8 GB-os fogok cserélni, illetve amíg megérkezik az SSD, addig ilyen általános karbantartásokat megcsinálunk rajta, úgy mint hűtőventilátor tisztítás, illetve processzor pasztázás. Óvatosan bánunk a szalagkábellel. Ez nem is vészes egyébként, egy minimális por van alatta. Ami számunkra az érdekes lehet, az a processzor feletti paszta állapota. Ami jól láthatóan törik, tehát ki van száradva teljes mértékben. Ezt mindjárt letakarítom. Sajnos a legkevésbé sem folyik, inkább törik össze-vissza. Ezt mindjárt innen lefújatom. Mert hogy az alaplaptól elkezdve sajnos mindenhova letörött.
Hát ezt a műanyag miatt jobban nem merem feszíteni, de határozottan jobb, mint eddig, úgyhogy ennyi talán belefér. Ahhoz, hogy ezt a szélét is, hát remélem nem cseszek ki magammal, mert ez már most is jobb lett volna, mint korábban, de pont itt a szélét kéne még egy kicsit tudnom. De mivel a túloldal az nem fém, hanem műanyag, így nem nagyon szeretném eltörni. És hát ezt a felfele konyuló élet, ezt annyira nem tudom már kiegyengetni. Úgyhogy ez ilyen marad. Nehogy letörjem ezt az alsó felfogató fület. Ennyi talán belefér. No, karbantartás elvégezve, memória a helyén, ezt ki is kell mindjárt próbálnom, előtte visszateszem ezt a védőlemezt. Helyére is ment, az aksit visszacsatlakoztatom. Rendben. És a hátlapot is vissza kell tennem, ha fel akarom nyitni, nehogy eltörjem a zsanért. Bár most csak egy BIOS tesztre vagyok kíváncsi. De biztos, ami biztos. Teljesen ugye nem rakom össze, mert az SSD-t még be kell szerelni a belsejébe. Viszont ahhoz, hogy fel tudjam nyitni, kell, hogy valami ellen tartson a kijelzőnek. Ja. Töltő, nehogy megint lemerüljön. És ha belépünk a BIOS-ba, az azt jelenti, hogy elfogadta a memóriát. Feltéve be tudom kapcsolni, ugye? Mert most nem ér hozzá a bekapcsoló gombhoz a panel. Most már igen. Posztol a gép. Biztos, hogy jó. Bár nem sikerült belépni a BIOS-ba, de miért nem engedsz be? Na, ez az 8 GB memória. Nagyszerű. Hát ennek a villogó képernyő megszüntetésnek örülök a legjobban. Nos, ezt ki is kapcsolhatom. Oké. Egyelőre a gépet félreteszem. Amint megjött az SSD, folytatom a szerelést. És meg is érkezett az SSD.
A tulajdonos kérésére a HDD-n tárolt rendszert fogom átklónozni erre az SSD-re. Viszont a rendszer úgy, ahogy van, egy az egyben átjött a jelek szerint. És gyorsan be is töltődik. Úgyhogy ezt késznek nyilvánítom. Egy gyors takarítás, és mehet is vissza. Pár szóban mi is történt. Megérkezett a gép, lepottyant, elkezdett villogni a kijelző. A kijelző villogást azt megszüntettem a szalagkábelnek a helyes csatlakoztatásával, tehát a kontakthibát megszüntettem. Miután összeraktam a kijelzőt, megteszteltem az alaplapot, kicseréltem a memóriát egy nagyobbra, tettünk bele egy SSD-t, ezáltal sokkal gyorsabb lett a rendszer, valamint kapott egy belső takarítást, illetve egy külső takarítást, úgyhogy már megy is vissza a tulajdonosának. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!